jelenleg az Agrár Marketing Centrum standjánál tartózkodunk, ahol kiállítóknak tesszük lehetővé végül is a megjelenést. Ez lényegében ugye annyiból áll, hogy 14 kiállítót kihoztunk ide. A kiállítóknak biztosítjuk végül is a megjelenést itt, tárgyalhatnak partnereikkel, és hát hogyha szétnézünk, akkor ez most teljesen végül is fennáll, mert szinte az összes kiállító partnerrel tárgyal, és hát ez azt mutatja, hogy mindenképpen itt ezen a kiállításon meg kell jelennünk, mert hát ez lényegében az egyik fő célunk, hogy a partnerekkel hozzuk össze a kiállítókat, illetve az ágazatnak a képviselőit, és hát ha a partnerekkel tárgyalnak, akkor abból minden bizonnyal fog majd azért születni ugye üzletkötés is, és amiből pénz fog származni, ami mondjuk fontos. Miért jár 10 éve egyfolytában a német kiállításokra? Miért jó itt Berlinben? Azért, mert 40 év óta a Szentesi Árpád Szövetkezet, ma Agrár Részvénytársaság egyik legnagyobb piac a paprikából Németország, és úgy gondolom, hogy mióta Berlinben van a Fruit Logisztika, és ez egy rendszeres kapcsolat, minden év elején a kereskedő-termelő, aki piacon akar maradni, itt kell, hogy legyen. Nagyon örülnék neki, hogyha nem csak az innováció, hanem a magyar kertészek ereje is olyan növekedést mutatna, hogy a versenytársainkkal, európai és Európán kívüli versenytársainkkal, akik itt megjelennek a kiállításon, nagyságrendben is fölvehetnénk a versenyt. És bemutatná néhány termékét, amire nagyon büszke lehet magyar termelőként? Én úgy gondolom, hogy az a fehér paprika, amit ezen a földön Gelbspitznek neveznek, és most már Afrikától Európa sok országában termesztenek. Magyar típusú paprika, ez a szentesi fehér paprika, a szentesi hegyes csípős paprika, ami úgy szintén Európa piacaira eltalál, és a kínai kert se hagyjuk ki, ami egy olyan időszakban talált utat elsődlegesen az észak-európai piacra, amikor a déli országokban már nincs, a helyi piacokon, Németországban, Skandináviában pedig még nincs áru. Ez egy nagyon pontos időzítést igényel, de ott vagyunk a piacon.